Óriási szeretettel üdvözöllek a legújabb Piramisos Srác videóban. Most vegyük górcső alá a tehéncsonkításos eseteket, mert világszerte ismert jelenség, amit az idegenekhez, titkos kormányzati programokhoz és sötét szeánszokhoz is kötöttek már. Nézzük meg, mi lehet az igazság, kicsit utána mentem a témának. Michael J. Goldman történész mélyen kutatta a tehéncsonkításos esetek rejtélyét, és olyan válaszokat talált, amelyeknek semmi közük nem volt sem az idegenekhez, sem pedig a sátánista szektákhoz. Több mint 10 000 esetet vizsgált meg, ahol a tehenek füleit, szemeit, végbeleit és nemi szerveiket műtéti pontossággal vágták ki, vérnek pedig a holttestek környezetében nyomát sem találták. Az eseteket már 1973 óta dokumentálták, a legnépszerűbb összeesküvés elmélet pedig az volt, hogy egy titkos kormányzati program áldozatai a tehenek, ahol egy biológiai fegyvert tesztelnek. A gondolat nem is volt annyira a valóságtól elrugaszkodó, ugyanis az amerikai hadsereg valóban tesztelt egy idegmérget, aminek következtében több mint 4500 birka esett áldozatul. Bár erre sem volt semmilyen kézzel fogható bizonyíték, azonban 1998-ban a hadsereg elismerte a felelősségét. Addig pedig elővették a földön kívülieket, és a köztudatban is hozzájuk kapcsolják a tehéncsonkítás fogalmát. Azt is fontos megemlíteni, hogy a 70-es években Amerika szerte brutális infláció uralkodott, aminek pont a gazdák voltak a legnagyobb elszenvedői. A gabona és a takarmányárak az egekbe szöktek, a hús árát befagyasztották, de a kormány egy mentőcsomagot dobott a farmereknek, akik ugye az elhullott teheneik után jókora támogatást kaptak. Így azért voltak jó páran, akik ezt kihasználták, és saját maguk csonkították meg saját haszonállataikat. Sok esetben viszont magyarázható is volt a tehéncsonkítás, ami se nem földön kívüli, se nem emberi tett volt, hanem egyszerűen a farmok közelében élő dögevők számlájára volt írható, mint például a préri farkasok vagy a keselyük. Persze a farmerek nem voltak képesek elfogadni ezeket a magyarázatokat, hiszen egész életükben az állatok körül mozogtak, és egyértelműen meg tudták különböztetni a dögevők vagy a környékbeli ragadozók támadásait, harapásait és sebeit. Ők ragaszkodtak ahhoz a tényhez, hogy valami teljesen természetfeletti, paranormális, de sokkal inkább földön kívüli van a dologban, mert ilyen sebészeti precizitással ember nem képes szerveket eltávolítani. Linda Moulton Howe filmrendező, tudományos riporter és Stanfordon végzett írónő több mint 1000 állatcsonkítási esetet vizsgált meg, és Emmy díjat is nyert ezért az 1980-as Strange Harvest című dokumentumfilmjével. 1989-ben megjelent egy könyve, ahol végül is Linda arra a következtetésre jutott, hogy valószínűleg földön kívüliek a tettesek. És talán az egyik leghíresebb állatcsonkításos eset az volt, amikor egy lovat, nevezett Lady-t holtan és részben megnyúzva találtak a kolorádói Alamózai tanyán 1967. szeptemberében. Az esetet követő 24 órán belül, amelyben az állat agyát, tüdejét, szívét és pajzsmirigyeit kivágták, a helyi bíró Charles Bennett tanúja volt 3 narancssárga gyűrűnek az égen, amelyek 3 szög alakban hihetetlen sebességgel repültek. Eközben a seriff 2 helyettese pedig arról számolt be, hogy egy lebegő narancssárga gömb követi őket, így ez az eset egyértelműen a földön kívüliekhez volt köthető. Vagy ott van a Harney megyei seriff helyettese, Dan Jenkins is, aki a szarvasmarha ügyeken dolgozott, és több tucat hívást kapott mindenhonnan az országból. Több alkalommal találkozott például olyan beszámolóval, amely szerint egy UFO-t láttak megjelenni a farm felett, ami felsugározta a teheneket, majd lehelytették őket a földre. És tulajdonképpen az összes beszámoló úgy ér véget, hogy miután megtalálták a gazdák döglött teheneiket, sokszor állatorvos is megvizsgálta őket, aki szintén megállapította, hogy külső beavatkozásként precízen egy nagyon éles eszközzel lettek eltávolítva a szervek, és az összes vér nyomtalanul eltűnt az állatokból. Ez pedig semmi esetre sem lehet ragadozók műve. Amikor pedig a tehéncsonkítás szóba kerül, akkor önkéntelenül is bevillan sokaknál a Skinwalker Ranch, többek között nálam is, ahonnan számos paranormális tevékenységről számolnak be folyamatosan. Ezek a csonkítások egybeestek több furcsa találkozással is. Az egyikben például egy farkasszerű lényt láttak, amely 3-szor akkora volt, mint egy normális farkas, és hiába lőtték meg többször is, immunis volt a pucskagolyóra. Egy másikban egy kutató pedig egy furcsa humanoid lényt látott szúrós sárga szemekkel, amint egy fáról kémlelő jött.
Természetesen a szellem és poltergeist jelenség sem ritka a Skinwalker Ranchen, de maradjunk most a tehéncsonkítás példájánál, és nézzünk meg egy másik farmot, ami talán az egyik legjobb leírás erről a rejtélyről. Doug Averill 7 testvérével együtt tanyán nőtt fel Flathead Lake Lodge-ban, Montanában. Gyerekkorára úgy emlékszik vissza, mint egy ilyen kis cowboy banda, akik egész nap nyeregbe szálltak, elindultak, hogy ellenőrizzék a szarvasmarhákat a család által kezelt 3 óriási földterületen, amelyek 3 szöget alkottak az állam legtávolabbi mezői körül, amikor valami megmagyarázhatatlan dologgal szembesültek. Az 1960-as évek egyik nyarán a testvérek hátborzongató látványra bukkantak. Földjükön 3 döglött tehén volt, egy szabályos körbe rendezve. Nyílt sebek nem voltak láthatók az állatokon, de a nemi szerveiket eltávolították. A tetemeken látszott, hogy precíz műtéti beavatkozás áldozatai lettek, és egy csepp vért sem láttak sem az állatokban, sem a környezetben. Ebben az évtizedben Amerika megszállottja volt az idegeneknek, és a helyi újságokban megjelent írások is azt feltételezték, hogy ez talán földön kívülieknek a műve volt. Az emberek is azt beszélték, hogy az idegenek vizsgálatra vitték magukkal a szarvasmarhák nemi szerveit. Averill sokat mesélt arról a nyárról a tábortűz mellett a későbbiek során is. Sajnos a történet újabb részleteket is kapott időközben a helyi elbeszéléseknek köszönhetően, éppen ezért a mai napig nem tudni pontosan, mi lett a nyomozás vége, és az sem, hogy mi történt egészen pontosan. Egy valami azonban biztos. Ezt követően ugyanebben a kisvárosban történtek még hasonló esetek más tanyákon is, és Averillt hívták ki elsőnek, aki egészen pontosan így emlékszik vissza. A szomszéd tanyán 2 bikával történt ugyanezt télen. A gazda elmondása szerint az eset előtt egy 16 farkasba álló falka közelítette meg a tanyát, akik zavartan is viselkedtek, és furcsa, hogy ilyen sokan voltak egyszerre egy helyen, mert a farkasok sosem jönnek ilyen közel a marhákhoz. Főleg nem 16. Én azt gondoltam, talán mégis, és utána jártam a dolognak. Kimentem a tanya hátsó részére, a hóval borított mezőre, a bikák valóban ott feküdtek. Tetemükön nem volt egyetlen puskagolyó, szúrás, fognyom, vagy bármely erőszakosságra vagy állattámadásra utaló nyom sem, de a legfurcsább az volt, hogy egyetlen vadállat vagy modár sem nyúlt hozzá a tetemekhez, ami igencsak szokatlan. De amit abszolút nem tudtam megmagyarázni, az volt, hogy a bikák szaporító szervei ugyanúgy sebészi pontossággal voltak eltávolítva, ahogy a mi teheneinknél is, és senki nem közelítette meg az állatokat, hiszen egyetlen lábnyom sem volt sem a tetemek körül, sem az idevezető mérföldes úton. Azóta akárki is kérdezte Averillt, hogy szerinte idegenekkel vagy emberekkel volt-e dolga, mindig azt felelte: körbenézve a világban, látva azt a sok borzalmat, amire az ember képes, jobban szeretném, hogyha földön kívüliek lennének. És a világ számos pontján voltak hasonló esetek. Egy másik kirívó történet Ausztráliában esett meg 2021. novemberében, tehát relatív frissnek mondható. Judy és Mick Cook azt állítják, hogy 18 év alatt 20 tehenüket találták holtan, ugyanolyan furcsa módon, de szerveket sebészeti pontossággal távolították el, vérnyomok pedig nem voltak a helyszínen. A legutóbbi esetnél a tehenük tőgyét és nyelvét távolították el. A csonkításokra pedig az egyetlen magyarázat nem bűncselekmény, hanem egyértelműen idegenek voltak. Ezt pedig azért állítja a házaspár, mert korábban soha nem hittek sem a természet felettiben, sem pedig az idegenek létezésében, de elkezdtek arra gondolni, hogy valószínűleg nem emberi, de még csak nem is földi dologról lehet szó, ugyanis igazán furcsa és nagyon erős fényeket láttak az égen a birtokok körül a csonkítást megelőző éjjel. Ki is mentek, hogy megnézzék az állatokat, de azok annyira rémültek voltak valamitől, hogy még a gazda elől is elfutottak, ami egyáltalán nem volt jellemző rájuk. Miután pedig megtalálták az elhullott állatot, egyre erősebb lett a gyanújuk, hogy földön kívüliek hajtották végre a gyilkosságot. Minden bizonnyal még rengeteg hasonló esetet lehetne felhozni, nekem ezek voltak a kedvenceim, és biztosra veszem, hogy nektek is van tudomásotok még bőven tehéncsonkításos sztoriról. Ezekből egyébként már egyértelműen kitűnhet az is, ami a videó címe is, hogy ember vagy földön kívüli volt a tettes.
Természetesen mindenki döntse el maga, annyi biztos, hogy felettébb érdekesek a tehéncsonkítások körüli események. Én inkább ezért hajaznék arra is, hogy nem a földiek keze van a dologban, legalábbis az esetek nagyobb százalékában. De nagyon köszönöm, hogy most is velem tartottál, kérlek írd meg kommentben, hogy tetszett a videó, vagy neked milyen tehéncsonkításos esetről van tudomásod. Mindezek után iratkozz fel a csatornámra, és értesülj első kézből a legújabb tartalmaimról. Addig is puszi nektek, és rock and roll!